Húsvéti csoki tojás keresés várt a legkisebbekre a bölcsődében. A picik hol megszeppenve, hol bátrabban mentek kis kosaraikkal gyűjtögetni a finomságokat. Az új teraszon és a játékelemek mellett is számos finomság várta a bölcsiseket. Az intézményben már régóta készülnek az ünnepre. A húsvéti időszak mindig egy nagyon izgalmas része a nevelési évünknek. A kisgyermeknevelők igyekeznek megteremteni az ünnepi hangulatot, nagyon sok új mondó kedverset tanítanak nekik, valamint az alkotó tevékenységek során is igyekeznek megismertetni a gyerekekkel a húsvéti hagyományokat, és hát a nyuszi várás csúcspontja mindig ilyenkor a tojáskeresés. Az óvodában a húsvét hétfői locsolkodás hagyományát hozták előre, így minden kisfiú gondoskodhatott arról, hogy egy kislány se hervadjon el. A közös locsolóvers mellett volt olyan, aki sajáttal is készült. Húsvét hétfőn jöttem hozzá, te kedves virágszál, meglocsolom sejmes olyat, hogy illatozzá, szabad locsolni? A lányok nagy örömmel fogadták a locsolókat, mindannyian kis ajándékkal készültek cserébe. A fiúk is örültek a meglepetéseknek, ki kosárba, ki zacskóba gyűjtötte az édességeket. Az óvoda pedagógusok nagy gondot fordítanak arra, hogy a hagyományokat ápolják, így egyik kislegény sem hozott magával kölnit. Nagyon fontosnak tartjuk a hagyományőrzést, a néphagyományok ápolását az óvodában. A mai napon a gyerekek a húsvétra hangolódva locsolkodtak, nem kölnivel, hanem rózsavízzel vagy harmatvízzel, amit gyűjtögettek az éjszaka, kisvirággal, aranyveszővel, és a kislányok pedig készültek nekik némi aprósággal, csokival, kis tojással. A tojásfestés hagyományát is megismerhették a kicsik. Méviasszal rajzolták meg a mintákat a tojásokra, így saját készítésű ajándékok is kerülnek a nyuszi fészekbe.